Azért vagyunk ma itt, hogy azokra az embertársainkra emlékezzünk, akik az idei tél során fagyhalálban hunytak el. Az emberségünket vesztjük el akkor, amikor hozzászokunk ahhoz, hogy embertársunk egy jelentős része az utcán él. A Magyar Köztársaság több évtizede az ENSZ Szociális, Gazdasági és Kulturális Jogok Nemzetközi Egyezség okmányába elismerte minden ember megfelelő életcímvonalhoz való jogát, ideértve a lakhatást is, és vállalta, hogy minden erőforrással a lehetőségekhez mérten azon lesz, hogy folyamatosan egyre inkább megvalósulhasson ez az ideál. Mi azt gondoljuk, hogy ennek az eszménynek a megvalósulásához ma elsősorban nem a pénz, nem a gazdasági erőforrások, hanem a politikai szándék hiányzik. Az LMP tehát azt gondolja, hogy a lakhatás elérhető emberi jog. És azt gondoljuk, hogy szakítani kell abban a gyakorlattal, hogy a lakástámogatások túlnyomó többsége szociális célzás nélkül, vagy kifejezetten a jobb módúak a felső középosztály számára célozva költsük el. Azt is gondoljuk továbbá, hogy tarthatatlan, hogy az utóbbi 5 évben folyamatosan csökkent az éjjeli menedékhelyek és átmeneti szállók fenntartására fordított állami normatíva. Az utóbbi 2 évben egyébként nominálisan is. A hajléktalanság visszaszorítása ugyanakkor nem lehetséges ezekkel az intézkedésekkel, ehhez sokkal nagyobb léptékű lakáspolitikai, társadalompolitikai változtatásokra van szükség. Azt gondoljuk, hogy a hosszú távú cél az lehet, hogy egy kiterjedt szociális lakáshálózat kiépítésével, a lakásfenntartási támogatás radikális növelésével és az elhelyezés nélküli kilakoltatások törvényi tiltásával elérjük, hogy csak azok kényszerüljenek intézményi elhelyezésre, akik arra feltétlenül rászorulnak. A lehet más a politika tehát azt gondolja, hogy a lakhatás alapvető emberi jog. És azt gondoljuk, hogy ezeknek a társadalompolitikai intézkedéseknek a meghozatalával és tehát annak megelőzésével, hogy bárki más a következő telekben hajléktalansága vagy mély szegénységi miatt kellene meghalnia, egyúttal az idei tél során elhunyt hajléktalan emberek emlékének is adózunk majd.